hossza is nagyobb, illetve a súlya a gépnek. Azt kell mondani, hogy amennyi a gép súlya, annyi levegőt tol maga alá, de nem a levegőt tartja a levegőt, hanem a fordószárnyon keletkező, igen, a fordószárnyon keletkező felhajtó horderő, amit a vízre lehet is látni most, amit a maga alá dob a gép, azt a Duna vízén gyönyörűen kirajzolja, megfodrozik. 300 napos forduló helyre, ebből átmegyünk, amit már elértettem egy fordulásra, de sokkal szűkebben, hiszen a szélkonszerről van szó, a nincs kialakítása is, a különbözes, a túlhaszonőket, az átudalátó, erről a különlegessége a gépnek, hogy a jobb oldalán egy fixen beépített gémágyúval rendelkezik. Egy 30 mm-es kétségű GSA 32-es típusú gémágyúval, amivel óriási tűzerővel rendelkezik, 250 darabos tűzerő javadalmazással, nagyon csúnya dolgokat lehet vele végrehajtani, és érdekesség, hogy ezzel a gémágyúval a helikopter törzsével céloznak a pilóták, ugyanis ez a helikopter a kis szárnyaira, felfüggesztő pontjaira gépágyú konténereket, nem irányítható rakétablokkokat és irányítható rakétákat is fel lehet függeszteni. Most két külső póttartályon rajta nem bomba, úgy néz ki, de ezek kiegészítő póttal elkerül a távolság, másoknak a lehetőségű helyrendelésére prosztuszámra rendelkezik. Ez nagyon könnyen mozgatja a típus, hiszen óriási energiával rendelkezik, 2200 lóerős hajtóművel, és különlegessége a gépnek, hogy a világ a második leggyorsabb helikopter 335 km a maximális sebessége, egy másik típusnak 400 km/h, de az nem ilyen súlyú, hiszen ezt bemutató a 9000 km/h azért, hogy ezt nagyon végén tudja hallani. De mondjuk meg, hogy több mint 300-ban elhúz, az azért nagyon kemény teljesítmény. Nagyon kemény, és nagyon kemény a hangja is, és azt mondták, ugyanis ez már a 80-as évektől hangrendben állt különböző országokban. Ez a típus Németországban érkezett nagy javításra esett át, és amikor olyan válságövezetekben, ahol ezt alkalmazták, az ellensége, ahogy befogalmazták, már bizony, amikor meghallotta ennek a harchelikopternek a hangját, akkor már tudta, hogy így menekülőnek kell fogni a dolgot. Ugyanezt a manővert, ezt az úgynevezett malacvarok manővert láthatunk, és most ugyanúgy megfékezi a helikopter. Látható, hogy ennél a nagy súlyú, nagy tömegű gépnél is megfékezi, megállítja a gépet. Jellegzetesség, hogy megemelkedik a gép óra, ugyanis a vonóerőt a forgószárnyon állítjuk elő, de egyben a helikopter specialitása, hogy a forgószárny, a vonóerő felhajtó erő létrehozója, és egyben útessának elképzelni, hogy a kormányszerves, mint a forgószárny, a főforgószárny, mint a farok légcsava. Egyben a kormányszerves óriási erők keletkeznek a fordulszákon, amelyek természetesen nem kézjelővel, hanem hisztőlős kormány erőcsökkentővel kompenzálnak, és az mozgatja ezt a több száz tonnás erőket. Ebből visszafele ugyanúgy egy alapról, de most már nem tudok titokművel. Nem tudok titokmű, egyrészt a sebességgel ezzel is tudjuk biztosítani, hogy ne legyen nagy ellenállása, másrészt pedig a sérülés elkerülése érdekében nem sérülésére biztosan le tudja szállni a leszálló megnapnak a repülőtéren. Igen, előbb még mondtam, hogy a harci fordulóban, ez klasszikus harci helikopter, és a harci forduló, amit mondtam, hogy a beépített merre a jobb oldalra a két csöngű gémágyúra így céloznak, hogy most történik a tűzkiváltás, hogy jobbra kifordul. Helikoptert vezetni, akkor mi az út? Az út az, hogy jelentkezik pilotásos katonál, elvégzi az iskolákat, a katoniskolákat, és hogyha egészségügyileg is megfelel, és a repülő orvosi és vizsgáló intézetben is megkapja az aláírást az orvosoktól, akkor a csapat
csapatoknál történik meg. A kiképzés most már az előzőkben láthatott H145M típussal, illetve még egy előtt egy más H150-essel. Ez a forgószárnyas helikopterekkel, illetve kezdésből pedig, amit már láttunk Gyémánt kötelékben, az Link 242 előtt 140-es híve,